Lehet. Drága kedves hallgatók és nézők, ezúton közlöm veletek, hogy a Mi folyik így Gyöngyösön című sztorinak a című, aki én vagyok. Most szabadultam 3 év pár napról a Tiszalöki BV intézetből, ahol körülbelül több mint egy évet voltam, és Bernát-kúton voltam 2 évet. Na most szabadultam, arra volna szükségem volna segítségetekre szorulnánk egy kicsit, mert jó volna, hogyha gyűjtenétek erre a számra, erre a névre egy pár 200 forintot, ami nem megterhelő. De az nekem sokat érne. Sajnos fizetnem kell az albéletet, annyi pénzzel tudtam szabadulni, annyi pénzt tudtam havonta eltenni, és már azt se fogom tudni, hogy holnap mi lesz velem. Ezért kérlek titeket, hogy segítsetek. Sok köszönettel, sziasztok, tisztelettel. Ennyi.